Sziasztok! Egy A kis... krumpli nevében. A krumpli nevében, a krumplik nevében. Kis Warhammerrel folytatunk, kis sakkor, igazán még van akkor a Warzone, meg az 5. fejezet. Aztán elméleti szinten akkor ugye véget ér maga a sztori. Úgyhogy szerintem a Warzone-nel fogunk kezdeni. Az mellé küldi. Az a mellé küldi. Ezt gyorsan akkor letoljuk. És akkor utána megyünk tovább a izére. És pák. Segíts Reiner csillagerőd védelmét. Szerintem ez lesz az. Aztán pak. Ahogy mondani tetszik. Szonyám. Jó. Megszelt archívum. Ja, megszentelt archívum. Hát végülis majdnem. Ja. Közel volt. Egynek elmegy. Egy hibának. Visszatérve tovább sem tudom igazából, hogy mit akar az a képesség jelenteni. Mi ez a kaszt erőforrás? Ott annál a kasznál, ez a védelmező kasznál van. Már itt az orgyilkos kasznál nincs. Harmadik kasztot, a szit meg nem néztem meg. De szerintem neki se ez van. This looks really bad, Inquisitor. The whole archives fell silent. We don't hear any Vox chatter and there was no attempt to contact us. Tudjuk, a képességek mellett van egy gránát, ami nálad a teleport. Amellett van ugye a ruhát képessége. És a fölött ugye van egy körvonal. Igen. Ami nálam adrenalin néven fut. A védelmezőnél azt hiszem fókusz néven. Nem tudom, én nem tudok rámenni. Azt hiszem ott fókusz néven fut, itt adrenalin. Várjál. Nem tudok rámenni. Esetleg még arra tudom gondolni, hogy azt növelheti. Már a szuppressziót azt nem. Köszönöm nem. Arra akkor azt szoktak írni a szuppresszió. Nálam ugye szuppressziót izél. Kritikus esélyét növelni, hogyha védett állapotban a szuppresszióm. Nem tudom, és akkor ez azt jelenti, hogy van olyan képességetek, ami azt használja föl. Ami ugye nálam adrenalin néven fut, nálatok meg fókusz néven. Lehet. De, eljutunk odáig, megnézzük. Ezt mondta, hogy Qui-Gon, hallottad? Jó. Most összeállítta magát. You have stumbled upon something that doesn't concern your precious Imperium at all. Your intrusion here alone would justify my presence here.
I find your lack of curiosity distressing, but not surprising. Die then! Tessék engem tékérani? No. Nem lenni itt, hagyni üzenet. Kész, ennyi volt. Nekem most például csökkent az adrenalinom. Nem tudom mitől. So the word bearers are ransacking the archives of the most influential navigator house in the sector. Considering that these traitors are always on the hunt for secret knowledge, this is clearly beyond a simple raid. Let's find out what this is. The Emperor. We have been saved. What a disgrace! How dare you flee from battle? You are a craven, not worthy to the uniform. Inquisitor, we are begging for your mercy. We are simple soldiers, and when we saw those abominations, laughing and killing everyone, taunting us, we couldn't face them anymore. Azt mondja, hogy morális döntés. Radikális, nem vagyok kíváncsi egyik szánalmas kifogásra sem, de ezúttal kivételesen szerencséje van, minden segítségre szükségem van, így adok egy esélyt, hogy a csatatéren hozza helyre a bűneit. Vagy puritán, dicsőbb halált kellett volna halni parancsnok, így viszont csak egy gyávák vége vár magára. Szerinted? Az a baj, most nem figyeltem, már közben a kérdésre válaszoltam. Akkor legyen az első. Úgyhogy nem tudom, hogy mi a bűne egyáltalán. You can still redeem. Join the glorious purge. Otherwise I will execute you here on the spot. A second chance is a rare gift, soldiers. Don't waste it. Azt tudtam, hogy mi a bűn, amit elkövetett. Akkor vissza kell menni. De mi volt a bűn, amit elkövetett? Ez egy jó kérdés. Ja. Azt én sem figyelj. Mennyire jó. Én éppen a kérdésre válaszoltam, hogy szerintünk mit jelenthet. Meg hogy írtam, hogy az én kasztomnak nincs, csak a tiédnek. Közben ment le ez a cutscene, hogy előre teleportálgattál. Ja, próbálom követni az eseményeket, de nehéz. Kapja halt. Hullanak azért. Ja, azok a mi embereink, nem kéne levágni. Ne bántsad őket. Miért gyávák voltak? Vagy nem tudom pontosan mik voltak, de valami bűnt elkövettek. Gondolom gyávák voltak, már abból kiindul, vagy dicsőbb halált kellett volna halniuk. De az volt az egyik döntés, ebből kiindulva valahonnan meghátráltak.
Nem kell pánikolni, mik van? No para. Hölgyezétek a pánikot. Whatever you were trying to achieve here, traitor, it is over. What a shame, Inquisitor. Sadly, you will not believe me. But with this folio, I will not only bring justice to those who deserve it, but I will aid your pitiful cause. In a way. Lies and empty promises. That's all your kind can offer. Pity. You of all humans should understand our cause. This is about vengeance and blood. Concepts you and your despot ruler must be familiar with. I've had enough of your blasphemy. Perish! Ennyi volt, kész, hello? Ne! Nem akartam fölvenni. Collection of navigational charts and warp routes leading to an unfamiliar system in the Agartha subsector. It doesn't sound like the terrible and ancient secret you expected. Do you know anything about a certain Gualod system, Captain? I have never heard about it, and trust me, I know that subsector. I will have the tech priest execute a litany of information retrieval. You do that, Captain. Inquisitor, the Arga scans show that the remaining hostiles are fleeing towards a teleportarium, probably with more stolen valuables. I found some kind of a shrine, Captain. But I'm not familiar with this saint. This should be a shrine dedicated to Saint Columban, patron saint of navigators and the more amicable road traders in the sector, if you know what I mean. Who was this man? A legendary missionary and explorer. Travelers pray to him when they're lost in the warp. I expect that on my ship, you are praying to the God Emperor, Captain. Most certainly, Inquisitor. Most certainly. Tehát nem. Ahhoz képest sett és bónuszt adott a szentély. Na, az jó. Ahhoz képest, hogy kinek volt kinek a szentélye. Azt hiszem, hogy védelmet fog adni, vagy a hiperűrös támadások ellen ad védelmet. Már azoknak az utazóknak a szentje, akik eltévedtek a hiperűrbe. Inquisitor, I couldn't help but overhear your conversation with the captain. I must strongly warn you to avoid the Gualod system. I am a Stormwater Space Marine. We are the protectors of the sector, and we're aware of all the forbidden places, the darkest corners of the void. Elég jó maradtak még katonái. And the Gualod system is one of those destinations. És szerintem I mindenki megvan. strongly advise you to forget you ever heard that name. And in return, I strongly advise you not to tell me what I should do. Újabb boss. You are late, pitiful mortal, as always. We'll see about that, abomination. Örtelem. És már. Nincs menekvés. Mindegyiket megrakom, mind az összeset. Megrakom őket, mint a tipmixet. Már aki. Mit már aki? Hát már aki megrakja őket. Ja. Nem mi rakjuk meg őket. Vagy a tipmixet? Vagy a tipmixet?
Nem voltam ott. Siker. Escapes the Emperor's wrath. Azt ledaráltuk. Ott le. OP teljesítménye. Szavazás. Ez a karakter nem rossz amúgy. Nagyon jó. Azt lehet mondani. Ez a tiéd? Hm? Hát ennyiről tudok mondani véleményt. Azt mi? Mit? Az enyémről miért nem? Hát azt mit tudom én? Mondjál te. Jó, nem nagyon sokat nem ment fel a izé. A küldetés hosszát jelzők is tudsz. Mellék küldi? Aha. De We have alig updated the indult meg egy navigational picit. charts with the currently traversable routes to the Argatha subsector. Jó, hosszú Pár lesz akkor. feloldottuk az Don't leave Agartha just izét, yet. alszektort. You have message from the conclave. On behalf of the Ronieli Navigator, Jó, hosszú lesz akkor. Hát lesz benne craft. Igen, én most kaptam egyedül ilyen piros cuccot. Test implantátú kaptál volt. egy- Hát mikor beléptem, akkor kaptam egy ilyen pirosat. Ja. Én hogy hívják azt testes? Már nem Test azt... implantátum? Nem, páncélt. Hát Alatta. nálam Az. torzító páncél van. Én abba kaptam pirosat, de kurva jó. Amúgy. Alatilag. Ja, Igen? várjál, beszélni kell még valakivel. Mondom, hiányzik a következő küldetés, de... 2 emberrel kell beszélni. Appá. A Erre, kereskedővel, meg a nagy darabbal ott a karddal a kezében. erre kilép a menübe. Kék ruhába. A PvP-s csávóval, azt hiszem. Vagy nem? De. De. The Lord Inquisitor is right. As I've told you, Miért hívtál meg a But you can't partiba? tell me why. Hát, mondtam az előbb, hogy erre fogtam meg, hát ez kilépett a menübe. it is Let me reiterate the fact. És akkor kidob the engem, vagy mi? stars. I have Igen, hát elhagyom a játékot. He deciphered the Yeah. exact coordinates from. And now you have a location. You want to ignore the Kis warnings. I respect the authority of the conclave, but I Na. Tehát. Várjál, nézzük meg, hogy... Kutasd át a vízhangerődöt. Hogy megyek át a passzívókon? Hát egy picit föntebb mászott, így hogy beszéltünk a izékhez, de így is... Hát kb. Negyedénél vagyunk. Van egy passzívum. Tudod mit? Hogy megyek át másikba? Igen? Hol volt neked az a izét, amire kíváncsi voltál? Kritikus találatokba, Igen? és akkor hát igazából akkor a jobb oldali fa, Vágom, akkor... a legszélső fa ez kell. másodikja. Jó. Az a koponya, aminek folyik a taknya. Hát játék végén, hogyha elérünk odáig, akkor meg lesz. És akkor megnézzük, hogy mit tud. Esetleg. Vízhangerőd. Még van vagy 5 szint, vagy mennyi. Hanem több. A démoni kutya. Cinematic. Mindjárt. Mindjárt. Én érzem a szagát. Érzed a szagát? Megint nem fürödtél, mi? Kösz. Jaj. Fóliános, vagy
Várj, hiperűr fóliánus. Jó? Az mi? Milyen betegséged van? I'm in. The place looks abandoned. Even the emergency systems are down. It was to be expected. You are in an extremely ancient military outpost. I strongly suspect that it used to belong to the Adeptus Astartes. Interesting. Which chapter? I have no idea. According to the tech priest, the logs have been scrubbed clean, and the automatic systems just transmit a jumble of incomprehensible hymns. It surely fits your gloomy legends nicely. Igen. There must be a reason. I restore the power first, then we will see. The automated servo cells have been Szét van itt baszva minden. Most meg már pláne. Most, hogy megérkeztünk, pláne szétbaszunk mindent. Battle brothers used to gather here to feast and celebrate the glorious victories. There should be a terminal nearby where you can turn back. You were right. Ó, This was indeed boss. the great hall. Tuti. Mi beszél boss? By the Ezek Emperor. szobrok. Look at the statues, Inquisitor. Look at them. What is this? Are these Stormwatcher statues? They are. This outpost belongs to my chapter. This is simply unbelievable. Unbelievable. How could you explain that one of your former fortifications has become a forbidden ruin? I couldn't. Why would your Grandmaster keep the existence of this place a secret? I don't know, Inquisitor, but I am willing to find out. Let me join you down there. Patience, Thorn. First, I need to confirm that this is indeed a Stormwatcher outpost. I have no doubts about this. And if you can find a terminal connected to the central data vault, you will see that I was right. Nem kellnek életre. Vérben fort kultisták. Faszomat ezek a nevek. Let's get this started again! Becsélység, ahol nincsen. Na, az a legjobb helység. I found the blasphemous symbol of corn in some sort of a battle arena. Blasphemy! Disgrace! Who dares defile our sacred halls? Majdnem azt mondta, hogy berecskázni. I guess. Bebocskolja izét. Hát én nem tudok menni hozzád, itt van itt egy teleport. Nem tudom, hogy beteleportál le hozzád. Jó, beteleportált. Aha, hát bementél a izé belőle, és utána bezárta az ajtót. Ja, szokásos. Azt mindig megcsinálni. Csak általában engem zár ki. Koponyagyűjtő. Hát, koponyagyűjtő, koponyáját gyűjtjük. Hogy rohansz. Ja. It was the cult of corn that turned this place into a Dobom blood-soaked a shrine of ketteseket. destruction. Warning. According to the thrice-blessed ethereal instruments, increasing fluctuations have been detected in the warp. The pattern shows correlation with the motive force dispersion caused by battlefield casualties. Let me translate this from my uninitiated mind. The more blood is spilled, the weaker the veil becomes between the real space and the warp.
Imprecise assessment, but correct on a basic level. So, if I keep on killing the servants of Thorn, I risk some significant warp manifestations. Splendid news. Phenomena filed away for later research. Tehát, hogyha minél többet ölünk, annál nagyobb esély van, hogy átjön valami baszógép. Úgyhogy ennek a megoldásaképpen tovább ölünk. Nyitjuk a ládát. Aha, nagyon jó, igen, aha, de jó. Annyira értékes cuccok voltak benne, biztos, hogy nőni fog neki a kereskedő. I cannot believe that these savages found our abandoned outpost and hold up there. Ezek a fossá lőttek azon a kivégzési animáció közben, amit 6-szor olyan hosszan csináltak a karakter, mint amennyi szokott lenni. Ó, vagy. Egyszerűen fogtak, az fossá vertek közben. Visszajöttek. Hogy a kurvák vére folyjon e patakokban. The lag. Na szép vagy. Egy kissé megpiszkálták a segjukadat, azért. Láttam. Te is itt tögölj ki. Kitögölött, jó van. Szólt fogad legalább. Lenyűgöző. Inquisitor, new sensory data disproves your theory. What are you talking about? Sensors are picking up gradually increasing life signs from the lower levels, as if individual life forms are returning from deep hibernation. Waking up from hibernation, like the Space Marines with their membranes. Bioscanners are identifying genetic markers shared by our Stormwatcher specimen on your bridge. Did you hear that, Inquisitor? The Chaos Filth couldn't penetrate the secure levels. My battle brothers must be down there, in deep hibernation. It is just a theory. Calm down, Thorn. I must go down immediately. I'm heading back to the ship. We'll talk about this before anyone would descend. Visszablik a bált és azt a jó szájpapasztak. Mármint, hogy... Tehát vissza, azt megbeszélünk mindent. Így azt akartam mondani. Jó, meg azt mondtad? Hát azt akartam, hogy visszamenjünk a bázisra és... Szájpapa... Mármint, hogy visszamenjünk és megbeszélünk mindent. Aha. Hát, érted? Leülünk egy csésze... forró vér mellé és ott megbeszéljünk. Inquisitor, you can't expect me to stay on this ship while you are investigating an ancient Stormwatcher outpost. That is exactly what I expect of you. I deserve a reasonable explanation. Isn't it obvious? We have followed the trail from the word bearers to find an ancient Stormwatcher outpost, tainted by Khorne.
Its existence evidently concealed from you and your battle brothers by your superior. This is more than suspicious. Which is why you need my assistance more than ever. Trust me, Thorn. The last thing I want in this convoluted situation is to keep an eye on a quick-tempered space marine with an agenda. You will have your chance to explore later. Most addig is ülsz a picsádon és kussolsz. Ebből a sarokba, azt sírhatsz maximum. Akkor meg kell tisztítani a területet. Megyünk oda vissza tisztogatni. Küldetés összesítő és a szenterkő borzalmak. Úristen, micsoda Villásnyelv. Mi az? Felturbozott ligitánk van itt a képernyőn. Nyilasnyelv. Nyilasnyelv, aha. Ez a horgony, mit tudom én. Azzal is támad? Vajon? I'm in, Thorn. I need directions. You're in the right place. This corridor leads to the armory, one of the most well-guarded areas in any Stormwatcher outpost. Egy betöltés, egy vágás, jönnek a kis patkánymalacok is. A malac patkányok. Kapják. Ott vannak. Azért. Mint a pókerkártyák. Új, mennyi malacka. Beacon in range. This looks like a dead end. This is a safety measure, Inquisitor. The armory can only be accessed through sacred teleportariums, protected by the most holy incantations of our tech marines. It makes sense that your battle brothers decided to withdraw there. Hopefully the tech priest can disable those incantations. I'm praying to the Emperor to guide your steps in the darkness. You sound uncharacteristically tense, Sergeant. I am one of the few survivors of a diminished chapter, Inquisitor. Can you imagine what it would mean to me to find my lost brothers out there? Nem. Most, hogy így kérdezed, nem. Nem tudjuk, hogy mit jelentene neked. This area was supposed to be untouched. Despicable filth, tainting everything that is sacred. Kill them, Inquisitor. Kill them. Hát azon vagyok, hogy öljem meg mindeket. Anélkül is, hogyha mondtad volna.
For the apple. Captain. De már megint szotyizol hátul, vagy mit csinálsz? Nézzelődök. Szana szép. Nyugalom. Na, egyszerűen nélkülem nem bírod. Yes, I am here, Inquisitor. We had some trouble on the bridge. You really need to keep your warhound on a tighter leash. Watch your tone, Captain. Watch your tone, Captain. Caius Thorn is what happened to me. Since you left, he's been showing growing signs of agitation. Suddenly he's started to act violently. He forced the tech priest to set the teleportarium coordinates to the heart of Armory, and he just left. Caius Thorn is now here. I need his location immediately. He is deep in the bowels of this level. Yeah. You'll need to find the closest teleportarium and jump to the coordinates I'm sending you. Csak lejött ez a izé. I cannot tolerate this kind of disrespectful behavior on my ship. Not even from an angel of death. Csak lejött Thorn. Meg kellene, hogy azt mondjuk, hogy üljön a picsáján. Ezt a mezőt, ezt totál rendeztem meg. Thorn, do you copy? Sergeant, I want you to stand down and answer me, Thorn. Ezek kis gépfegyveresek, ha sokan vannak, azért meg tudnak izélni. Ha? Szexuálisan zaklatni. Annyira nem érzem. Jó, ott egy tankkal vagy. I'm at the teleportarium. Use the coordinates. Thorn is in the medical ward. Inquisitor, warp fluctuations peaking in the target zone. Motive force dispersion on the increase. Warp anomalies inbound. Etheric disruption scanners are also picking up amplified warp energies, tearing apart the central hub of the station. Besides all the anomalies, there's one big warp rift manifesting in the others. Még itt visszateleportáltam az előbb, azt hittem bele is halok. Még itt most esett le, hogy arra volt, hogy az előző izében, ugye írtásunknál, hogy minél többet ölünk, annál nagyobb esély van, hogy megint egy ilyen hipergecit csinálunk, és átjöhet valami hiper meg a szuper szétbaszom a szállt kategória. Erre fogjuk, visszajövünk és gyilkolunk tovább. Igen. Tehát, hogy egy biztosra megyünk, hogyha valami átjön, akkor az át is jöjjön. Hát. Minél baszóbb, annál jobb, nem? Ó.
izé. A nyomorútja. Ő a boss. What are you doing down here? Lashing out with the righteous fury of the Storm Watchers. Cleaning our sacred halls from the filth of Khorne. How dare you disobey my orders? I am the agent of the Holy Orders, and I told you to stand down. Do whatever you must do, Inquisitor. I couldn't stay behind. If my brothers are truly down here, I must find them, or avenge them. I understand that you are craving for answers, but I must warn you, Thorn. You might not like the answers you'll find. Let us clear out the apothecary chamber. Then we can talk. Jó. Örüljen, akkor nem végezzünk ki most itt lejbe. Parancs megtagadása. Azonnali halál. Gonosz vagy. És megint visszateleportáltam, vagy hihetetlen. Visszateleportáltál? Aha, tudod, visszadobott a játék egy pár métert. Úgyhogy ott vagyok az ellenféle szemben, benyomom a kard képességem, hogy akkor suhintsa meg őket. Erre visszadob egy pár métert, és így a levegőbe súlyni. A ládát is le akarod vágni? Mit? A ládát is le akarod vágni? Mindent is. Ez most szendvicsbe van. By the Skull Throne, after all these years, a brother, still blind, still lost, still weak. What? What do you know about me, Abomination? You have woken us up from our cold slumber. You must pay with blood and pain. What slumber? Were you the ones? No, this can't be. Your pathetic masters have fooled you. Who are you, creature? Mitől tűnnek el is jelennek meg azok a vérpacák a földön. Másrészt olyan furcsa, hogy így nézed a mozgását, hogy olyan elmozog a izén. A padlón. Where are my battle brothers, creature? Standing in front of you. We are the Void Rippers, and we thought that you were all dead, little brother. Lies. Let the Emperor's wrath fill my heart. Perish! Én rájuk hagynám, hogy rendezzék őt. Most már mindig. I honestly don't know, Inquisitor. I swear, I've never even heard of this traitorous legion. Me neither. This is truly uncanny. Permission to interrupt the emotionally charged social interaction. Requested triangulation of the fixed warp anomaly in the central hub is complete. Location confirmed. We'll return to the bridge first. Then I'll deal with the warp rift. Meg is történt hiperűrszakadás. Siken. A sok hígylok miatt. Akkor kell beszélni a izével. Thorn, this is far from over. You should be harshly reprimanded. I am willing to face the consequences of my thoughtless actions. As part of my... We should focus on that warp rift down there. Like a gaping, festering wound of the world. Van rá esély, hogy ez az utolsó küldetése, csak hát kérdés, hogy utána kap egy új izét. Irányzatot. Ez a izé, de szerintem igen, mert ez csak az ébredések.
része, úgyhogy szerintem ez a küldetés után még kapni fog egy irányzatot, az a mellékküldetés. Tátongósebb. Szerint nincs itt. Ó, megvárjuk. Mit? Ah, itt vagy? Itt vagyok ma. Hát téged. Itt vagyok. Nyugalom? No para. Elméleti síkon megbeszéltük, mi az a csiamag. Elméleti síkon beszéltétek meg? Igen. Hát gyakorlatban fogalmam sincs igazából. Nem fogyasztok ilyesmit. Van, aki jön állandóan a reálba, és ilyen 10-15 ilyen csiamagos zacskót vesz. Jön hetente. Valami egészséges tudsz. És így én sem értem, hogy mi a fasz. Egészséges tudsz. Tényleg, bazd meg. A múltkor is vagyok a Mekibe, ott veszük fel az emberek rendelését, a drive-on, meg minden. Jön be az ember, adja a rendelését. Üdítőre kerül a sor, azt megkérdezi, hogy valami egészséges van. Zero. Bazd meg, egy Mekibe jöttem, mi a faszom az, hogy valami egészséges van-e? Egy Mekibe, bazd meg. Keci. Arról híresen Meki, hogy meg egészséges cuccok vannak benne. Ami a saláta az jó, nem? Ez sem olyan nagyon egészségesnek. De nem salátát vettem, hanem már mit tudom, milyen szendvicseket nagy menüben, meg ilyesmi, és akkor egészséges üdítő van, hát bazd meg. Ez a tipikus olyan volt, tudod, ez a nagy duperolját kérnék, még 3 Big Mac-et, meg egy Zero Cola-t. Ja. Mert írta az. Vagy nagy kutya. Vagy mi ez? Ötvözet. Már semmi. Kapta halt. Hát azért nem pont itt, de ja. Ha miért nem? Mit szeretik kapni? Ezeknek sok HP-jük van. Minek? Na most itt ezeknek a szörnyecskéknek, akikkel találkoztunk itt. Most itt az elején. Ezek ilyen sok HP-sok voltak. Nem ilyen egy csapás. Hát azt mondanám.
Igazi lángszóró. Megyek, megvan. Honkolok persze kell. Vannak ám nevek. Kiperül kapu. Ciao, szeteted. Lehúztam, megvan már. Local immaterial intrusion has already destabilized the surrounding real space segment. Any further impairment could be disastrous. Elosztó központ lett, mindenkit te tartasz a játékokkal. Active maintenance charms in the logs prove the existence of corrupted anchor machines on this level. Wait, this outpost has been anchored to the real space by those rare arcane mechanical contraptions of the cult Mechanicus? Indeed. Structural analysis suggests alternative approach. Destroy the machines instead of the gate. I like the idea. Instead of keeping the outpost here, we should kick it back to the warp. Coordinates exloaded to your data slate. Data slate. Ja, megkeverjen a szituációt. Sok mindent nem látok, mondjuk, de... We must destroy this nest of vipers, even if we obliterate all the secrets of Stormwatchers. This is a tough decision. These halls are sacred, even with all the depravities we have seen here. This is not negotiable. Acknowledged. But I'd rather stay here and stem the tide of these void trippers. I know you won't hunt the Sergeant, but don't let them fool you with their lies. Trust me, Inquisitor. Only my bolter will be doing the talking now. Akkor 3 irány. Inquisitor, Cogitator Theta 12 in your vicinity expels corrupted machine spirit emanation. More data required. You have reached the first of the sacred Empyrean anchors. Now, tell me how I should destroy this gargantuan machine. Use of violent force deemed impractical. Access the cogitator for manual control and initiate E-override canticle. May the Omnissiah absolve us from the tech heresy we are committing. No other choice. Háromból egy. Disznókutyát. Katták, haltak. Szalonka lett belőlük. Bizony. Ilyen démoni szalon. Van ott meg valami. Volt ott egy kutyi. You have arrived to the sacred anchor chamber. The protocol is the same, Inquisitor. Ezek úgy jöttek rá, mint valami karácsony ajándékosztás lenne.
ilyen valami. Nem akart olyan könnyen megfeküdni, mi? Yeah. Azért láttam, hogy ma osztogattad egy ideje te is. Répás itt. Causing serious interference with the teleportarium signals. The Astartes is a valuable tool, but the calculated risk. Tessék meg, de nem lövöldözni, az